A bíróság kihirdeti az ítéletét. A bíróság Budaházy György vádlottat az ellene hivatalos személy ellen erőszak büntette 1978. évi 4-es törvény 229. paragrafus 1 bekezdése miatt emelt vád alól felmenti. A bíróság a nyomozás során lefoglalt és az iratok között elhelyezett fekete alapon piros bojtú hazafi feliratú csukja elfoglalását megszünteti, és az Budaházy György részére kiadni rendeli. Az eljárás során felmerült összesen 105.511 forint bűnügyi költséget az állam viseli. Foglaljanak helyet. No. Hát azt szokták mondani, hogy a jog annyi, mint merészen állítani valamit, aztán hihetően kitartani mellette. Jelen esetben bíróság rendelkezésére áll egy vádirat. A bíróságnak a vádhoz kötöttség elve alapján abban kell a bizonyítást lefolytatnia, amit a vádirati tényállás tartalmaz, amivel a vádlottat megvádolták. Mit is tartalmaz ez a vádirat? Szépen sorban menjünk végig rajta. Az egyik az, hogy Budaházy György vádlott az elvezetése során egy alkalommal szándékosan hátrafejelt a kísérés végrehajtását társaival foganatosító és mögötte haladó Lábas Edina rendőrtörzsőrmester felé, azonban nem sikerült elérnie őt. A maga a hivatalos személy ellen erőszak büntettét ketté kell vennünk. Van az, amikor jogszerű intézkedést ellátó hivatalos személyt az eljárása során ugye akadályozzák erőszakkal, fenyegetéssel, vagy intézkedésre kényszerítik, és van a második része, amikor az eljárása alatt bántalmazás éri a hivatalos személyt. A bántalmazásnál az eljárás jogszerűségét a bíróságnak nem kell vizsgálnia, hiszen az nem a cselekmény megvalósulásának a törvényi tényállás elméhez tartozik, kizárólag ugye akkor kell a jogszerű intézkedést vizsgálni, amikor erőszakkal vagy fenyegetéssel akadályozza az elkövető a hivatalos személyt. Jelen esetben ugye a rúgás és a fejelő mozdulat az egy bántalmazó magatartás. Ebben az esetben a jogszerűséget nem kell vizsgálnom, a jogszerűséget majd a harmadik mozzanatnál kell vizsgálni, ami a hídlábánál történik. Úgyhogy én először a fejelő és a rúgó mozdulatnál ragadnék le egy pillanat erejéig. A fejelő mozdulat, ugye Lábas Edina, mikor idejött tanúkénti meghallgatására, és akkor találkoztam vele először személyesen, még mielőtt idejött volna és elolvastam az iratokat, számos kérdés fogalmazódott meg bennem is, ugyanis mind a nyomozás és mind pedig a Brunner Tamás bíró úr előtt tett vallomása lényegesen eltért egymástól. Mondom én ezt azért, mert való igaz az, hogy amire az ügyvéd úr is kitért, és én is próbáltam a Lábas Edináról magyarázatot kapni ezzel kapcsolatban, hogy akkor fedezi föl igazából a fejelő és rúgó mozdulatot is, miután megnézi az ügyészségen a felvételeket, de a nyomozati vallomásában pedig benne van, hogy sem a fejelő, sem pedig a rúgó mozdulat nem látszik. A fejelő mozdulatot pont kitakarja egy fa, a rúgó mozdulatnál pedig egy ugrást mond, hogy az a rúgó mozdulat, és a rendőrök, illetőleg a tömegnek a lába miatt nem lehet látni egyébként a tényleges cselekvést. A Lábas Edina a nyomozás során határozottan emlékszik arra, hogy szándékos, ellene irányuló fejelő mozdulat van, és ugye a videót megtekintve lehet észlelni, hogy ki van takarva ez a szándékos fejelő mozdulat, mely egyébként ugye a rendőri jelentésbe sem kerül bele. A Lábas Edinának volt ugye egy olyan nyilatkozata is, hogy belekeveredett önmaga vallomásába, hogy most a kihallgatás hogyan is történt meg vele szemben, mi volt hamarabb időrendiségben. Először a videót nézi meg, és utána tesz vallomást, vagy először megteszi a vallomást, és utána nézik meg a videó felvételeket. Valóban van a jegyzőkönyvek között egy olyan mondata, egy olyan elszólása szerintem a Lábas Edinának, hogy minden a katonai ügyészségen derült ki, amikor megnéztük a felvételeket, és utána már közölte, hogy ez is csak egy félreértés lehetett, hiszen először a vallomását tette meg,
és a bíróság itt megjegyzi egyébként, hogy mindent úgy tett meg, saját elmondása szerint, hogy a ügyész segített neki megfogalmazni az érthető vallomástételben, hogy az közérthető legyen mindenki számára, hiszen egy olyan mozdulatsort kellett leírnia, amit lehet, hogy önmaga nem tudott volna úgy megfogalmazni, ahogy azt közérthetően mindenki számára világossá váljon. Kérdem én itt, hogy egy olyan rendőr, aki 10 évig volt rendőr is, napi szinten kell rendőri jelentést írnia a saját tapasztalása alapján, hogy nem tudja a saját maga által átélt cselekményeket úgy megfogalmazni, hogy az közérthető legyen, hiszen egy rendőri jelentésnek is közérthetőnek kell lennie, és saját tapasztaláson alapul ugye a rendőr részéről. Én megmerem azt is kockáztatni, hogy Lábos Edina, ugye mivel szintén rákérdeztem, hogy abban a felfokozott állapotban, ami ott a március 15-e téren történt, hazamegy, lenyugszik, elgondolkozik-e rajta, eszébe jut-e az, hogy én valamit észleltem, de nem vagyok biztos benne, megbeszéli ezt esetleg a feletteseivel, megbeszéli ezt esetleg a kollégáival. Hát erre azt mondta, hogy nem emlékszik ilyenre, hogy ilyen történt volna, és azt pedig konkrétan közölte, hogy a feletteseinek ezt nem jelezte egyáltalán. Én úgy gondolom, hogy ha valaki még akkor is, hogyha csak vélelmez valamit, ugye ezt a rendőröktől is megtudtuk, akkor bár lehet, hogy a rendőri jelentésben nem kerül bele, de egy személyes vélemény formájában a rendőri jelentés mellé csatolni kellett volna azt, hogy a Lábos Edina valamit észlel, amit nem tud eldönteni ő maga sem, hogy mi volt, csak valamire emlékszik, ez sem történt meg. Lábos Edina nem is gondolkozik el szerintem azon, hogy mi történik vele március 15-én, és utána sem gondolkozik el rajta, hanem behívják április 7-én az ügyészségi nyomozó hivatalra vallomást tenni, ahol viszont már határozottan emlékszik arra, hogy fejelés és rugó mozdulat irányult feléje, melybe egyébként teljesen belekeveredett a tárgyalás során, hiszen amikor megnéztük a felvételeket, akkor egy egészen más mozdulatsorra mondta azt, hogy fejel, nem pedig arra, amit az ügyészségen fejelő mozdulatnak vélt, ám bár ki van takarva, hiszen itt a tárgyaláson egy konkrétan látható fejelő mozdulatot nevezett meg, hozzáteszem eléggé kedélyes állapotban a rendőrnő, és nem azt a fejelő mozdulatot nevezte meg itt nekem a tárgyaláson, amelyet egyébként ő az ügyészségen sérelmesnek és szándékosnak vélt felfedezni. Amikor megnéztük a videófelvételt ezzel a fejeléssel kapcsolatban, akkor lehetett látni egyértelműen azt, hogy amely fejelő mozdulatra Lábos Edina itt határozottan állította, hogy ez az a szándékos fejelő mozdulat, hogy akkor a Budaházy György tarkóját egy rendőr lenyomja, lehúzza, és az elengedő mozdulat következtében történő fejhátravetés az, ami a Lábos Edina szerint egy szándékos hátrafejelő mozdulat. Maga az a rendőr, aki lehúzta Budaházy Györgynek a fejét, is elmondja azt, hogy hát én itt nem látok semmilyet, hiszen itt én húzom le pont az ő fejét, és ebből adódhatott az, hogy amikor a vádlott feje kikerül a lehúzásból, akkor visszarántódik. A felvételek egyáltalán nem támasztották azt alá, hogy a fejelő mozdulat megtörtént volna. Azt lehetett látni, hogy egy hosszabb hajat viselő férfi, mivel vezetik el, kezével nem tud az arcához hozzányúlni, ezért próbálja a szeméből a haját elsöpörni, és ezáltal tesz több olyan mozdulatot is, amely arra irányul, hogy a haját a szeméből kisöpörje. Lábos Edina is önmaga azt mondja, hogy igazából már a hajkisöprős mozdulatoknál, hogy ez valóban nem egy szándékos ellene irányuló mozdulat volt. Ugye volt a Kemény László tanú, aki végig állította, hogy ő látta ezt a fejelő mozdulatot. Egészen addig állította ezt, amíg meg nem nézte a videófelvételt, és kiderült, hogy az ügyészségen számára csak egy videófelvételt mutattak meg, és nem kettőt.
és amikor a bíróság elítárta a második videófelvételt is, akkor Kemény László tanú elmondta, hogy így elvezetni embert nem lehet. Tehát látszik az, hogy folyamatosan lerántják a fejét, nem tudja, hogy merre kell mennie, fogalma sincsen a menetirányról, hogy merre kell haladni, és az elvezetendő személynek a fejét nem szabad az elvezetés során ilyen mértékben lehúzni. A felvételek megtekintése után azt is mondta, hogy maga sem érti, hogy miért csinálták ezt a rendőrök, és hogy miért így kellett elvezetni az embert, hogy a fejét folyamatosan lerángatják, és hogy a hátrafejlő mozdulat egyáltalán nem hátrafejelés, hanem a szakszerűtlen rendőri eljárásnak az eredménye, és azt mondta, hogy ő ezt a nyomozás során azért állította határozottan, mert az ő pozíciójából, ahol ő állt, számára így tűnt, és ő nem látta akkor azt, hogy a rendőrök nem tudják a dolgukat szakszerűen elvégezni, és meg se fordult a fejébe az, hogy ez egy szakszerűtlen rendőri eljárásnak a következménye lenne. Azért is beszélek rendőri eljárásról, mert nem tudok intézkedést mondani, hiszen nem tudom egyetlen egy törvényi szabályozásba sem bele zsúfolni azt, hogy most igazából mi is történt, kiemelés vagy rendőri intézkedés, úgyhogy én végig eljárást fogok mondani ezzel kapcsolatban, és nem rendőri intézkedést. A fejelő mozdulat a bíróság álláspontja szerint abszolút nem bizonyítható, sem a tanúk elmondása nem támasztja oly mértékben alá, hiszen mindenki mást mond erről a fejelő mozdulatról, a videó megtekintését követően is ellentmondásba kerül saját maga Lábas Edina, aki ennek az egésznek elméletileg a passzív alanya, ugye, aki ellen irányul ez az egész erőszakos, bántalmazó mozdulatcselekmény. A rúgó mozdulat. Ugye Lábas Edina szintén elmondja azt a nyomozás során, hogy amikor megállnak, akkor önkéntelenül is egymásnak ütköznek a lábak és összeérnek, és ezt érezhette Budaházy György rúgó mozdulatnak. Való igaz az, hogy Lábas Edina a nyomozás során már következetesen állítja, hogy hátrafelé irányult egy rúgás, azonban a felvételek megtekintését követően egy olyan mozdulatnál mutat rá rúgás pillanatában, amikor pont Budaházy György szól hátra, hogy őt ne rúgdossák meg. Ha a felvételeket az ember megtekinti, és próbálja nem csak jogi szemmel nézni a felvételeket, hanem kicsit az emberi oldaláról, akkor ez egy annyira ösztönös hátrafordulás volt, ami én életszerűtlennek tartok, hogy egy előkészített rúgást, egy rúgás mozdulatot, majd a rúgás mozdulatának pillanatában még ő nézzen hátra, és ő háborodjon fel, hogy őt rúgták meg. Ez, én úgy gondolom, hogy egyáltalán nem egy életszerű mozzanatsor. A felvételen az is látszik, hogy össze-vissza rángatják önt. A rendőröknek igazából fogalmuk sincs, hogy hogyan kellene önt kivezetni, és merre. Van a felvételnek olyan része, amikor látszik, hogy a bal oldalon álló rendőr bal oldalra kívánja húzni, a jobb oldalon álló rendőr jobb oldalra kívánja húzni, a hátul álló rendőr meg előre szeretné tolni, csak az a probléma, hogy elől is annyi rendőr van, hogy nem tudnak haladni. A megmegállás, amire a rendőrök azt mondják, hogy folyamatosan megtorpan, hát ezt is én kikockáztam, ezt a folyamatos megtorpanást. Ennek a folyamatos megtorpanásnak az oka az, hogy annyi rendőr áll ön előtt, hogy a rendőröktől nem lehet haladni. A Kemény tanú mondta el azt, a Kemény László tanú mondta el azt, aki rendszeresen végez kiemelést, és most is a tekeseknél dolgozik, hogy hogyan zajlik egy kiemelés. Jelen esetben inkább káoszról tudnék beszámolni, ahol a rendőrök vagy azért, mert nem végeztek kellő mennyiségű kiemelést, vagy azért, mert különböző csapaterők végezték a kiemelést, akik nincsenek összeszokva, nem tudták konkrétan azt, hogy mit is kell tenniük, hogy hová kell vinni az illetőt, hol van az a semleges hely, merre kell vinni,
És ennek következtében ez a folyamatos rángatás, nyilván a Budaházi Györgynek is az a magatartása, hogy mivel szeretné megtudni, hogy mi történik, próbálja azért kivonni magát az intézkedés alól, az eljárás alól, hogy megtudja, hogy mi történik vele. A rendőröknek a szakszerűtlen eljárása is okozza azt, hogy igazából a sok láb között eldönteni, hogy valóban történt-e rúgás, mikor felvétel sincsen róla, nem lehetséges. A felvételeből kiderül, hogy jóval több rendőr vett részt ezen az eljáráson, mint amennyire véleményem szerint egy szakszerű intézkedés lefolytatása során szükséges lett volna. Budaházi Györgyöt egy rendőr koszorú vette körbe az eljárás alatt végig. Kétfelé mozgatták, és nem csak a mozgatás volt itt a probléma, hogy kétfelé mozgatják, hanem a fejét is folyamatosan lenyomják, és az erős fogásból való szabadulás, meg a rendőröknek, hogy még inkább próbálják megfogni a vádlottat, ez sokkal több percet és sokkal több időt vett igénybe, mint amennyi egyébként szerintem terveztek erre a rendőrök, és ezért nem beszélhetünk igazából klasszikus kiemelésről sem, hiszen azt megtudtuk, hogy annak annyira gyorsnak, annyira véletlenszerűnek és annyira meglepetésszerűnek kell lennie, hogy mire a kiemelendő személy felúcsúdik, addigra már a semleges területen vannak. Mivel több perc telik el aközött, hogy semleges helyre eljussanak vele, és több rendőri csapat is vesz részt az eljárásba, azt kijelenteni, hogy ez a rángatás, vagy ez a vezetésszerű mozzanat során Budaházi György szándékosan rúgott hátra, ez kétséget kizáróan nem lehetséges, és életszerűtlen is a bíróság álláspontja szerint, hogy akit ennyi ember próbál meg lefogni és vezetni, annak még arra legyen ideje, hogy hátrafelé rugdosson. Ráadásul a Lábas Edina, aki azt mondta, hogy ugye azt érezte, hogy a sípcsont védőjén pattant le a rúgás, hogy hallott egy ilyen koppanó hangot, maga is azt állítja, hogy hát annyira közel mentünk egymáshoz, hogy a lábaink összeértek. Mivel a fejelő mozdulatról is a bíróság álláspontja szerint bebizonyosodott az, hogy nem következett be, és egyáltalán nem úgy következett be, ahogy Lábas Edina elmondta, ezért a rúgó mozdulatnál is megkérdőjelezem a tanúnak a szavahihetőségét e tekintetben. És Lábas Edina is utána későbbiekben már nem volt biztos abban, hogy ez egy véletlen tapasztalás, vagy pedig egy szándékossága Budaházi Györgynek a részéről. A Lábas Edinának a szavahihetősége már egyébként ott megkérdőjelezhető, hogy a helyszínen észlelt történéseket tényleg semmilyen formában nem veti papírra, és nem fordul semmilyen feletteséhez sem, valamint maga az, hogy a saját maga bevallása szerint is a videófelvétel megtekintése után az ügyész segítségével fogalmazzák meg a vallomásot. Én úgy gondolom, hogy abszolút a tanúnak a szavahihetőségét kérdőjelezi meg, és ezért a bántalmazás fogalmába az én véleményem szerint egyáltalán, tehát a bántalmazás törvényi tényállása nem valósul meg az én véleményem szerint ezen két esetben. A nehéz eset az nem is ez a kettő volt, hanem a hídlábánál történt cselekvések. Itt én azt mondom, hogy ugye szét kell szedni azt, hogy jogszerű-e az eljárás, és hogy egyáltalán erőszakos volt az a magatartás, ami tanúsítva lett. Ugye mire a hídlábáig elérnek, annyi idő telik már el, ami szerintem a rendőrségnek is teljes mértékben rendelkezésére állt, hogy legalább annyit mondjanak az embernek, akit elvezetnek éppen, hogy a Gyorskocsi utcába meg fogja tudni, hogy mi történik vele,
felhívjuk, előállítása történik, jöjjön velünk. Hiszen itt már túl vagyunk azon, hogy meglepetésszerűen kell lecsapni az emberre, mert ez alatt az idő alatt már egy rendőrnek legalább jeleznie kellett volna a vádlott felé, hogy mi történik igazából vele, és a kérdésekre válaszolni. Ugye az ügyvéd úr kifejtette azt, hogy volt olyan rendőr, aki először azt mondta, hogy igen, ő felszólította, utána mégiscsak azt mondta, hogy nem szólítottam föl, aztán meghallgattuk a Cégeni Istvánt, kikockáztuk, és igazából 1-2 másodperc erejéig volt önnel szemben, aztán végig maga mögé került, ráadásul nem is arccal önfelé, hanem háttal önfelé. Én úgy gondolom, hogy az a rendőri tájékoztatás, amit már a híd főhöz érve eltelt időszak alatt meg kellett volna tenni, ugye az nem történt meg. A rendőröknek én úgy gondolom, hogy igenis volt lehetőségük, hiszen olyan mennyiségű rendőr vette önt körbe, hogy attól tartani, hogy maga el fog szökni, hogy ott bárki megtámadja a rendőröket, hogy ki akarják onnan magát szabadítani, ez gyakorlatilag lehetetlenné vált, és az úgymond sün alakzatban, amikor maga kör közepén van és viszik el, akkor legalább a csapat parancsnokának mondani kellett volna azt, hogy felszólítjuk arra, hogy előállítása fog megtörténni, jöjjön velünk. Ez ugye a felvételeken sem hallható, hogy ez egyáltalán megtörtént volna. Ugye mire a híd lábához érnek, az időszak már tényleg egy olyan időszak, amikor én úgy gondolom, hogy egy állampolgár jogosan vetheti fel a kérdést magába, hogy miért is intézkednek így, vagy miért is járnak el velem így, és nem kapok rá semmilyen magyarázatot. A híd lábánál történő mozdulatnál azt kell először is vizsgálni, hogy van-e benne erőszakos cselekmény. Maguk azok a rendőrök is, akik maga mögött állnak, elmondták a tárgyaláson itt nekem, hogy ők rossz helyen voltak rossz időben, hiszen nem ellenük irányult ez az egész cselekmény, hanem mindenki kifejtette azt, hogy a Budaházi György szabadulni kívánt ebből a fogásból, és igazából a szabadulására irányult ez a hídra föllépő és ellökő mozdulat. A erőszak fogalmánál ugye azért vizsgálnom kell azt is, hogy milyen mértékű ez az erőszak. Ugye sokféleképpen történhet az erőszak, történhet dolog ellen irányulóan, történhet személy ellen irányulóan, azonban az erőszaknak alapvetően arra kell irányulnia, hogy a rendőrt akadályozzam, hogy minden áron, akár fizikai ráhatás nélkül is megvalósulhat egyébként, de minden áron korlátozni szeretném azt, hogy a rendőr el tudjon járni velem szembe. De az akadályozás és az erőszak ugye nem szinonim fogalmak egymással. Az, hogy én ki szeretnék szabadulni egy fogásból, mert az fájdalmat okoz, mert úgy gondolom, hogy én szeretném megtudni azt, hogy miért is kerültem ebbe az állapotba, és emiatt, mert fájdalmam van, mert szabadulni szeretnék, és az emiatt alkalmazott olyan típusú erőszak, amelytől a rendőr még csak el sem esik, ami nem a rendőr személyére irányul, én véleményem szerint nem fér bele az erőszak fogalmába, és én úgy gondolom, hogy az erőszaknak ez a foka, ez nem elegendő ahhoz, hogy én kijelentsem azt, hogy erőszakkal akadályozta, hiszen a cselekmény egészét nézve eddig már eljutottunk oda, hogy kicsavarják a kezét, rángatják, fejét rángatják,
Fájdalmai vannak, ami a videófelvételen hangzik is, hogy fájdalma van, és engedjék már el, mert fáj neki, és ebből való kiszabadulás és annak való megtudása, hogy ez miért történik, szerintem nem az erőszak fogalmába tartozik. Az, hogy a rendőri eljárás jogszerű-e vagy nem jogszerű. Hát a parancs kiadásának a jogszerűsége való igaz, hogy az eljárás során inkább az derült ki, hogy nem jogszerű. Maga Kalmár Tamás sem tudta megmondani. Közölt, hogy a törstől jött. Beviszik magát a Gyorskocsi utcába, ahol ugye már elméletileg tudni kéne, hogy miért. Ennek ellenére ott ül két ügyész a ügyészségi nyomozó hivatal részéről, és nem egy olyan cselekménnyel szeretnék magát megvádolni, ami a március 15-i téren elkövetett cselekmény és kiemelésnek az oka, hanem hatóság eljárásának megakadályozása vétségében. A 242. per B paragrafus szerint. Ez a hatóság eljárásának a megakadályozása, ez pedig már az az eljárás, amikor magát hozzák ki a rendezvényről. Mivel ugye az ügyészségi nyomozó hivatalnál szeretnének ezzel kapcsolatban meghallgatást kezdeményezni, és idő nincs rá, ezért engedik el önt. Ugye ez a cselekmény egy szubszidiárius cselekmény, tehát hogyha súlyosabb nem valósul meg, akkor ez. Hát ugye 5 nappal később meg az ügyész megnézi a felvételeket, és rájön, hogy megvalósul egy súlyosabb a hivatalos személy elleni erőszak, és akkor abba kezdünk el nyomozni. Tehát maga az, ami miatt kiadják a parancsot, az nem tudom, hogy hol van. Hiszen egy olyan eljárásban kívánnak önnel szemben büntetőeljárást kezdeményezni, ami már az elvezetésének a következménye. Az igaz, hogy a rendőrnek a kiadott parancsot nem szabad megtagadnia. Csak akkor, hogyha bűncselekményt követne el vele. Az adott rendőr, aki oda megy önhöz, az valóban tudata azt fogja át, hogy ő jogszerűen intézkedik. Hiszen ő kap egy parancsot, ő azt nem bírálhatja felül, hogy az a parancs jogszerűen van-e kiadva, vagy nincsen jogszerűen kiadva. Azonban a rendőrnek, aki eljár az állampolgárral szemben, igenis vannak kötelezettségei is, és nem csak jogai, hogy hogyan kell ezt a parancsot végrehajtani, és hogy az eljárása attól válik jogszerűvé, véleményem szerint, hogyha nem csak az alaki, de az eljárási formákat is betartja. Jelen esetben, akkor ezt beszélünk a kiemelésről. Kiemelésnek milyen formai elemei vannak? Hát mindenkitől meghallottuk azt, hogy tömegből emelünk ki, ami nem igazán 3 főt jelent, akkor, hogyha valaminek a megakadályozása szükséges, ami bűncselekmény vagy szabálysértés, ugye meglepetésszerűnek kell lennie, nem kell kommunikálni ilyenkor az illetővel, hanem hogyha semleges helyre kiviszik, akkor kell majd ezt megmondani az illető személynek, de olyan 2-3 perc alatt ezeket meg is szokták, vagy el is szokták végezni. Hát jelen esetben kiemelésnek indult. Maga a kiemelésre szakosodott rendőr is elmondta, hogy ez rendkívül szakszerűtlen kiemelés volt. Az a rendőr, aki részt vett ebben a kiemelésben, és a kiemelésnek ugye a parancsnoka volt, az is elmondja azt, hogy ő ennyire elrontott és ennyire rosszul kivitelezett kiemelésen még életében nem vett részt. De még ha azt is tekintem, hogy kiemelésbe bepróbálom beleszorítani, csak elrontották a rendőrök, abban a pillanatban, amikor már vezetik el magát, és a hídhoz érnek, azt én már nem kiemelésnek nevezem. Ugyanis a kiemelésnek pont az a lényege, hogy ez egy rendőrtaktikai elem, aminek nagyon gyorsan kell végbe mennie, és nem 10 percig kell tartania. Amikor már magát viszik ki, és rendőrkoszorúban próbálják meg elvezetni, akkor már kiemelésről szerintem nem lehet beszélni.
még azt is elhiszem a rendőröknek, hogy abban a felfokozott idegállapotban az, hogy a rendőri intézkedés valamelyik törvényben felsorakoztatott pontjába megpróbálják ugye akár az igazoltatás, akár az előállítás pontjaiban megpróbálják esetleg belesúlykolni, vagy beleerőszakolni ezt az egészet, sem tudok elfogadni, nem tudom elfogadni, hiszen egyetlen egy olyan momentuma sincsen ennek a rendőri eljárásnak, ahol legalább egy tájékoztatás szintű, hogy vegye már észre az állampolgár, hogy mi történik vele, megtörtént volna. Egy embernek az előállítása, én úgy gondolom, hogy siralmas lenne, hogyha ennyi rendőr kéne egy emberhez, mert akkor rengeteg rendőr kéne ebbe az országba, hogyha egy emberhez ennyi rendőr jelenléte szükséges. És véleményem szerint is aránytalan volt és szükségtelen az a rendőri fellépés és az a rendőri elvitel, ahogy ez történt. A önszándéka, és ugye elmondás szerint is, és a tanúk alátámasztása szerint is nem a bántalmazásra irányult a hídlábánál sem, hanem ez egy ellenszegülés volt, úgymond, hogy megtudja, hogy a jogszerűtlen, az által jogszerűtlennek vélt rendőri intézkedést azt miért hajtják vele szembe végre, vagy miért így hajtják vele szemben végre. De én úgy gondolom, hogy amikor a rendőr fájdalmat okoz, amikor nem kommunikál, amikor nem lehet tudni annak az okát, hogy miért történik, amikor ilyen arányban jelennek meg rendőrök egy emberre, amikor ilyen aránytalanság vető föl, én úgy gondolom, hogy a jogszerű rendőri intézkedésnek a megállapítása nem lehetséges. Volt egy nagyon jó idézet, méghozzá Jean-Jacques Rousseau-tól, aki azt mondta, hogy a vámpírok létezését nagyon sok minden alátámasztja. Vannak róla dokumentumok, meghallgattak nagyon sok embert, orvosokat, papokat, akik ugye köztiszteletben állnak, és a bíróságnak és a jogalkalmazóinak nagyon könnyű helyzet volt, mert nagyon sok bizonyíték volt eléjük tárva. Ennek ellenére ki hisz a vámpírokban. Hát jelen esetben is, amikor a nyomozatiratot az ember elolvasta, minden bizonyíték a rendelkezésre állt. Aztán, hogy idejöttek a tanúk, és eltelt az a 4,5 év, és az ember elkezdte őket kérdezgetni, úgy bizonytalanodtak el ők is. És vált az egész egy olyanná, és itt idézném Kalmár Tamást, ahol Kalmár Tamás elmondta, és az előző bíró is elmondta helyettem, hogy igazából, ahol Budaházy György megjelent, ott valami rendőri intézkedésnek történnie kellett. Ez nem mostanra vezethető vissza, ezt nyilván ön is tudja, hogy jóval korábbi időszakra vezethető vissza az, hogy ahol maga megjelenik, főleg abban az időszakban, ott a rendőrök fokozottabb készültséget rendeltek el. Én úgy gondolom, hogy teljesen mindegy, hogy kivel szemben történt volna ez a rendőri intézkedés. Teljesen mindegy, hogy akár egy gyilkosság gyanúsítottjával, vagy egy békésen az utcán sétáló állampolgárral szemben. A rendőröknek akkor is be kell tartani azokat az eljárási szabályokat, még akkor is, hogyha adott pillanatban olyan felfokozott állapotban vannak, hiszen ők pont ezért rendőrök, pont ezért tanulnak, pont ezért végzik el azokat a kiképzési gyakorlatokat, hogy minden helyzetben és minden szituációban urai legyenek az egész cselekvéssorozatnak, és
Igazából még a gyilkossággal gyanúsított vádlottaknál is úgy járnak el, hogyha az ember megnézi a felvételeket, hogy felszólítás után történnek meg a cselekmések, és szerintem minden állampolgárnak joga van ahhoz, teljesen mindegy, hogy bűncselekményt követett el, vagy ártatlan, hogy a rendőri intézkedés vele szemben olyan mértékű, olyan arányosságú és olyan fokú legyen, ami a törvény előír. Úgyhogy a bíróság tekintettel arra, hogy a hivatalos személy elleni erőszaknak a törvényi tényállási elemeit nem tudta kimeríteni, úgymond, tehát nem talált rá olyan bizonyítékot, amely alapján bármelyik törvényi tényállási elem is megvalósult volna, ezért bűncselekmény hiányában mentettem fel önt. Azért azt hozzáteszem, hogy a nyomozás elvégzése során lefoglalás nem történt ezzel a csukjával kapcsolatban, tehát legalábbis nem találtam az iratok között lefoglalás elrendelő határozatot. Ennek talán én nem tudom másképp megoldani, mint hogy megszüntetem a lefoglalást, és ezt kiadni rendelem magának, és az eljárás során felmerült bűnügyi költséget pedig az állam viseli a felmentés következtében. Ez a bíróságnak az ítélete és nagyon rövid indokolása. Érti az ítéletet? Érti az indokolását? 3 lehetőség van. Tudomásul lehet venni, fellebezést lehet bejelenteni, és 3 nap gondolkodási időt lehet fenntartani. Először az ügyésznő fog nyilatkozni, utána beszél meg a védőjével. Már igazából önnek. Tisztelt Bíróság, ügyészség fellebezés ellen tett alapozatlanság okából történő határon kívülhetés érdekében. Fellebezés a vetírásban már részletesen kifejteni. Jó. A tárgyalás berekeztve, lezárva. Köszöntük szépen a megjelenést.